Szereted a kerek formákat? Szereted, hogyha van rajta egy kis plusz? Ha gyorsan megkaphatod? Akkor semmi kétség, neked Luigi pizzára van szükséged! Minimum rendelés 800 forint. 5000 forint felett nincs kiszállítási díj. Területen kívüli díjakért érdeklődjön diszpécserünknél. 5 pizza rendelés esetén a legolcsóbb pizza ajándék. Érdemes pontot gyűjteni. A 10. pizza után a 11. ajándék. Ha Luigi arca lapra kerül, meleg pizza szádba repül. Helyszíni fogyasztás Győr, Bocskai út 1. A nyitvatartás hétfőtől szombatig 10-től 22 óráig, vasárnap 15-től 22 óráig. Telefon 0620 279 6203, avagy 0630 656 66 66. Luigi, a város legjobb pizzája.